Maróti. Jó ütemű labda, nincs elles, Abraham. És aztán kicsiben még továbbadná, gól! Micsoda mozdulat Hercegfalvitól! Hát ezt érdemes lesz megnézni. Oda pattan a labda, belekapja a lábát, és oxival, sarokkal besodorja 1 óra elteltével a Honvéd első tavaszi gólját. A 10. találata Hercegfalvinak a bajnokságban. Megérte őt beállítani. Indult mindez Maróti nagy labdájánál, aztán Abraham nem tudott helyzetbe kerülni. Itt nem volt jó az átvétel. Micsoda mozdulat, hát nem győzök csodálkozni, óriási, amit Hercegfalvi megcsinált. Ezt a világ bármelyik futballpályáján még órákig ismételgetnék, elemeznék, föltennék az internetre, csodagólként emlegetve. Fantasztikus gól. Középre sikerült tenni a labdát, Hercegfalvi fordulgól! Egy levétel, egy lövés, ilyen egyszerű a recept. Hercegfalvi pedig megduplázza a csapata előnyét, az imént még a Vasas egyenlíthetett volna. Óriával feljött mellé 6 gólosnak, Hercegfalvi 7-szer eredményes a bajnokságban. Nincsenek hozzá eléggé közel, ezzel együtt nagyon gyorsan csinálja, hogy leveszi, és egyből lövi a labdát. Hercegfalvi tehát, és gól! Vezet! Érezni, hogy nagyon-nagyon jó a távolság meg a szög. Hercegfalvi Zoltán góljával megszerzi a Honvéd a vezetést. És ugye erre a lövésre mondják, hogy kapus nem nagyon védheti, kapus csattan a labda a keresztlécen. Nagyon jól eltalált szabad. Tehát csak erősödött a Honvéd a nyáron. De most ezen a mérkőzésen ez nem látszik. Ezt el kell lőni. Hatalmas gól! Fejjel, a másodikban lábbal. Tovább kell menni. Kolosszális lövés. 20 méterről. A lehetőség, jó kanyarintás, Hercegfalvi, gól! Első labdaérintés, Honvéd vezetés. Ez igen. Hol van már az az allergia, hol van már az a buszos rosszul-lét? Hercegfalvi beáll. Igen. Szinte biztos vagyok benne, hogy Szisa Tibor megint rendkívül szerényen fog nyilatkozni, de ez akkor is szuper cser. Most otthatják a lábnyomukat. Hercegfalvi. Smiljan is gól! A 43. percben lássuk még egyszer a szögletet. Tehát nem, akkor majd lecsúszott az ideális ívről. Ott a fejes Hercegfalvi belőtte! Után, tehát nézzük először inkább magát a gólt. Tovább fejelik neki a labdát. Bás. Hercegfalvi magára hagyatva, de remek átadás, ez gólhelyzet! Szépen kilövi a hosszú sarkot. Az 5-ös sark. Mint Farkas. Igen, kapussal együtt lövi be, vezet a Honvéd. A 38. percben mindez. Lehetőség nyílik, az előző a 44. percben volt, ez a 45. Abbas. Vissza, Hercegfalvi, nagy gól! 17 méterről a 13. gólját lövi. 2-0-val fordulnak a csapatok a második félidőre. Második félidő. Egy Hercegfalvi szabadrúgás, ott a lehetőség. Takács. Hercegfalvi. Kifelé veszi át Hercegfalvi. Nagyon nagy labdát ad. Ott a helyzet. Nagy lendülettel indul előre a támadásra a dobos, de Hercegfalvi lép a 16-oson belőle, és be is lövi a labdát két védő gyűrűjében. A 23. percben a Honvédi Hercegfalvi, és nem tud összezárni a két MTK játékos, kilőtte a hosszú sarkot. Pintér és Pollák között. Vezethet Maróti. Hercegfalvi, de jó kis lövés volt. Ráfordult Hercegfalvi. Hát ha nincs ott végtenyere, akkor becsapódott. Hercegfalvi pedig oda. Erős roham mögötte. Hercegfalvinak jó a labda. Áll, mint egy kis bakkecske, ugrál a labda fölött. Hercegfalvi visszateszi.
gyorsan végzett el egy szabadrugást, és innen lett a helyzet. És ott a gól! És jól, itt láthatjuk megint. Na de az, hogy teljesen zavartalanul fejjel, és még ott volt mögötte még egy... Bele a sorfalba, duplázás, és köteles! Falvi ráduplázik. Igen, és az ott megpattant Kamberen. Dobos. Kapáslövés, és vezet! Hercegfalvi góljával 2-1-re a Budapest Honvéd. Más típusú gól volt, mint az első, de legalább olyan szép. Honvéd. Szó nincsen Lesről, miután Milicic beragadt, és kifejelik a labdát. Stojakovic. És ezzel lehet menni, nincsen Les. Így meg főleg gólhelyzetben a Honvéd, Hercegfalvi 3-1. A partjelző, Stojakovic begurítja, ez pedig már egészen biztosan. Remek indítás, egy szép fejes gól! Bárányos beadása, jó megelőzés, ott a gólhelyzet, Hercegfalvi belövi! Sokáig kivár Bárányos, de jól teszi, tehát megy a fejek fölött, és itt Hercegfalvi le is a rövidbe. Sarkazását lefüleli Pomper, és már lövi a labdát Hercegfalvinak, jó megkerülés, de milyen szép Hercegfalvi lövőhelyzetben, Borszéki. Támadott a Siófok, a 38. percben a Honvéd szerzett vezetést, Hercegfalvi kiugratásával Ábrahám lépett ki a Les határon, pontos lövését Millinte nem háríthat. Jó. Hercegfalvi felé a labda. Hercegfalvi jól veszi át. Ez gyönyörű, Bárányos! 1-1. Nagyszerű gól volt. Hercegfalvi jól teszi át. Medved! Gyönyörű gól! Hercegfalvi. Nincs Les. Magasföldi középen. Hercegfalvi. Ez nagy labda, nagy labda. Horváth Ferenc. Bárányos megy Piroska mellett. Egy ívelés, Hercegfalvi. 3. perc, Dubec szöglete, Hercegfalvi. Lett Dvéri. És gól! Hercegfalvi. Magasföldi, beközép. Ugye szinte még meg sem melegedett a kispadon. Hosszan előre nyújtott labda. Hercegfalvi a 16-oson belül. Hercegfalvi, két játékos érkezik rá. Hercegfalvi cselezget még. Hercegfalvi lép ki, nincs Les. Hercegfalvi, gyönyörű gól! Szabó, Grúj cselengedi a Sziba, és gól!